Megszakta. Ez mi? Igen. Zsoltunk lehet, Azt már kiköpted. Tényleg? Ez jó, pillanatban. Az nem szabad a rúzsmérvelő. Tudom, mert levordítja a fejedben. Pontosan. Ha a rőzsénél vagyok, akkor elkezd ott, hogy Jó. ez mi? Komolyan. Tényleg? Ez azért fájoltam. De figyelj, apám hívni fog iskol. Ez mocskon van. Tényleg valakinek faladnia kéne. Oké. Majd én felveszem neki és megmondom, hogy na, igen, elúgyta, nem fájt a fejed. Igen. Nem tudom a mobil. A hasad, mert a fejed. Komoly. Nem tudja, hol a telefonja. De ott van a szobádban. nyilván De szobádokban van. tudod, hogy így van, Amikor rőzse felvesz, és azt mondja, Az miért De mondd meg, na. hallod, Panni tudja magáról be van baszva? Nyilván észre. Elhi! Elhi, hogy vagy? Adjál még neki cukrot. Te! Az a fiatal passinával. Rendélek nekünk, kér. A Lilának tudod, hogy az a, nem tudom, az a fickó. Nem De azt értem, kicsodája? nem. De honnan ismerik? Az a Gébet és a Giu vagy Búj, és azok a szerző rámászott, azt mondja, hogy neked még tartozom egy dugásra, meg ilyenek, és annyira gáz volt. a Gitta meg a Liki, az láz? Oké, hosszú hajok, van készítem, ott meg seg. Na. Az normális. Az így maradhatna nálunk egy. Nyugi, jó? Nem nézzük semmire Kurva édes. Az a jó egyszer meg Edvi. Egyet. Lenyeltem az anticukrát. Nem a cukrát. Anticukrát? Rágódik. A rágóját. Lenyeltem a rágóját. Én megkered mutatni. Kinek? Beredkének? De nem még egy ideig, jó? Most, igen. De tudva. Meg kéne ötni a fejét hideg vizet, de most komolyan. De az milyen hangosak vagytok, meghal. Meghal. Nem megyek, titok, megnézem a szekrényt. A szekrény, nincs benne üres. De a rőzse be van. Ezt kiszabítanám, hogy basszíjás. De holnapig. Figyelj, nálad törölközöl? A megépítsák. Kimegyünk fészére, gyerek. Nem. Várj, de úgy bepisült, mint az előbb. Fürdessük már. Bepisült? Majdnem. Gyere, nem! Fürdessük. Fogja! Fürdessük. Arra ne engedj! Nuri! Jussuk rá! Ne, már csak. De ne. Eljuss rá! Eljuss, hogy most lehetett, mi van? Ó, mennyire? Most romját neved.